Názáret, ahol a Messiás lakott. A mai Názáret egy zömmel arabok lakta, 100 000-es lakosságú nagyváros, már szinte semmiben sem hasonlít arra a Galilea dombjai között megbújó, apró falucskára, amely egykor Jézusnak szolgált otthonául. Itt éltek szülei, József és Mirjám, valamint testvérei legalább 6-an. Lukács evangéliumában olvassuk, hogy a 12 éves Jézus, miután szüleivel együtt felment a jeruzsálemi templomba, és ott az írástudók előtt is tanúságot tett rendkívüli bölcsességéről, visszatért Názáretbe. Lukács 2. fejezetéből olvasom, és aláment velük, és ment Názáretbe, és engedelmes volt nekik, és az ő anyja szívében tartá mindezeket a dolgokat. Jézus kortársai számára is közismert volt, hogy a csodarabbi Galileából, közelebbről Názáretből származott. János evangéliumában Natanaél kérdezte Fülöptől, származhat-e valami jó Názáretből? A költői kérdésben rejlő ironikus felhang nem csak Názáret jelentéktelen voltára utalt, hanem a judeai és a galileai zsidó lakosság ellentétét is tükrözte. A mózesi törvény betűje iránt mélységesen elkötelezett judea beliek, többnyire a farizeus párthoz tartozók, ugyanis mélyen megvetették és tisztátalannak tartották a pogányok körzetében, azaz Galileában lakó zsidókat. A Biblia kritikusai szemében évszázadokon át mégis szálkát jelentett Názáret bibliai említése. Hogy miért? Mivel az evangéliumokon és a későbbi keresztény forrásokon kívül egyetlen kortárs feljegyzés sem örökítette meg a falucska nevét. Názáretet sem a Galileát keresztül kasul ismerő Flavius Josephus, a Pál apostollal kortárs zsidó hadvezér, majd történész nem említette, sem a 3.-5. században keletkezett hatalmas talmudi irodalomban nem szerepelt neve. Ebből a hiányból kiindulva a Biblia történetiségét kétségbe vonó kritikusok arra a következtetésre jutottak, hogy Názáret nem is létezett. Mint kiderült, ismét tévedtek. 1962-ben egy héber feliratra bukkantak Cézareában, a római kori Izrael közigazgatási központjában, nem messze annak 3.-4. században épült zsinagógájától. A szöveg rendkívül töredékes, de a lényeg jól olvasható belőle. 17. rend Hecir Mamlia, 18. rend Hapicéc Nácáret, 19. rend Petachja Akla arab, 20. rend Ezékiel Migdál Nunája. Ez a meglehetősen unalmas felsorolás egy történetileg rendkívül értékes, a Bibliát több szempontból is közvetlenül hitelesítő szöveg. Hátteréhez tudni kell, hogy az Áron családjából való zsidó papságot 24 rendbe szervezték, és ezek a rendjüknek megszabott sorrendben hetente váltották egymást a jeruzsálemi templomban végzett szolgálatukban. A templom Krisztus után 70-ben történt lerombolását, de még inkább a barkokba felkelés leverését követően a papi családok főként Galilea falvaiban telepedtek le. A zsidók azonban ezután sem tettek le templomuk újjáépítéséről. A templom viszont nem működhetett papok nélkül, így szükséges volt, hogy a rendeket, ha az alkalom úgy hozza, bármikor újra össze lehessen állítani. Ezért a papi családok neveit és letelepedési helyeit kőbevésték és kitették a zsinagógákban. A cézareaihoz hasonló papi listák kerültek elő Askelonban, a galileai Kisztufimban és Rehovban, sőt a távoli Jemenben is. Érdekesség, hogy a 24 papi rendet elsőként a magyarországi születésű Klein Sámuel rekonstruálta irodalmi szövegek, az Áfó 9-ére, vagyis a templomrombolás évfordulójára írt zsinagógai dalok, úgynevezett pijutok alapján. A cézareai papi listának azonban nem csak abban áll a jelentősége, hogy Názáret létezését bizonyítja. A héber szövegből az is kiderül, hogy a falu nevét nem a Zain, hanem a Cáde betűvel írták, vagyis azt nem Názáretnek, hanem Nácáretnek ejtették. Ennek jelentőségét akkor értjük meg, ha az előző eszénkben már idézett Ézsaiás próféciát újra elolvassuk. És ered majd vessző Isály, Dávid apja törzsökéből, és ág hajt ki gyökereiből, mondja Ézsaiás 11. fejezete. A zsidó és keresztény írásmagyarázat egyértelműen a messiásra vonatkoztatja a fenti idézetet, ahol az ág szó helyén a héber nétszer kifejezés áll. Bár a Názáret név eredetét sokszor sokféleképpen magyarázták már, mivel a falu nevének 3.-4. századi zsidó kiejtése Nácáret volt, bizonyosra vehetjük, hogy a név az ág szóból ered, így írásmagyarázati szempontból joggal vonatkoztatható Ézsaiás próféciájára.
Ebből kiindulva érthetjük meg Máté evangéliumának Jézusra vonatkozó utalását, amelyet szintén felolvasok. A második fejezet 23. verséből, és oda jutván lakozék Názáret nevű városban, hogy beteljesedjék, amit a próféták mondottak, hogy Názáretinek, vagyis Nácáretinek fog neveztetni. Következő adásunkban a jeruzsálemi templommal kapcsolatos leletekről lesz szó.